Sziasztok! Itt vagyok egy mappal, amit a tesóm csinált nekem, és nem tudom, hogy miért vagyok azzal a bábuval. Hát... Akkor nem is húzom az időt. Jó, kiveszek mindent. Nézzük a szabályokat. Szabályok. Ne üss ki, ne üss blokkokat. Ja, egyben van, ne üss ki blokkokat, csak a zöld gyapjút, a száraz korró, a pont. Ha a feladat kéri, ragd át normálra. A tesóm azt mondta, játsszak így normálon, úgyhogy a szabályok nem kellene. Jó, első feladat, csak folyton van. Én most ezt beírom. Várjunk. Nem ez. Most már a telom nem fog megszakadni. Rájöttem, hogy miért szakadott meg, de most nem fog. Hát ez vicces lesz. De kíváncsi vagyok, mennyit kell létrát mászni. Nem olyan sokat, ahogy látom. Jaj, ne esd vissza, ne. Fú, de ügyes vagyok. Majdnem meghaltam. Jó, nem nézzük le. Nem kell. Ó, ott harcok lesznek szerintem. De oda, menj be. Hát, de király vagyok. Menj már fel! Jaj, ne! És mit csináljak? Oké, megint itt vagyok. Na, futamodjunk neki még egyszer. Mi van? Ja, jó, becsalunk. Bocsánat, de muszáj volt. Oké. Innen menjünk tovább. Bocsánat, muszáj volt így. Volt egy chest. Száraz kóró. Spare. Ide kell az is. Te lófasz, ez mi? Bocsánat a kifejezését, de a szívval jött rám, hogy ki. De jó Isten, ezt csukjuk be. Meg hogy kerülsz be a napon? Labirintus. Kiszabad a zöld gyapjút üssem. Aha, most az lesz ennek a... Most buli lesz a karokkal. Van egy hihi. Ne, még 2 kart meg kell keresni. Menjön. Itt nincsen semmi. Hova rakjam, hát? Ezt hova rakjam? Nem olyan sejtésem, hogy... Most meg beragadtam. Bocsánat, ezt most gyorsan orvoslom is.
Várjunk. Ja, így rakjuk. Bocsánat, ez muszáj mert így sosem fogok kimenni. Úgy. Hát akkor ezt az ajtót most szépen kinyitom, az úgy marad, majd ott. Hol az utolsó ízé? Hol volt az? Nem itt. Bocsánat. Innen jöttem. Itt voltam. Hol van? Hol van? Ugye itt nem voltam. Innen jöttem, nagyszerű. De itt nem voltam. Ugye itt lesz, ugye itt lesz. Király vagyok, hol van? Hol a kar? Itt voltam? Nem voltam, de nincs. Itt kell legyen. Bocsánat, ezt most ezt megnézem, hol meg körbejártam az egész labirintust, és nem volt egy kar sem. Hol nem voltam? Itt nem voltam, azt tudom. Oda nem is tudok átmenni. Oda nem tudok átmenni. Tesom tényleg szólt, de ügyetlen vagyok, onnan fentről észrevettem. Aj, bocsánat, most már tudom, hogy hol van. Na, mi van? Még egyszer írjuk azt. Most már tudom, hol van. Itt volt. Nem. Hol? Hol volt? Hát akkor én most ezt megnézem. De azt mondani, hogy itt kell legyen. Ott van, de itt a büdös életben nem fogok átmenni. Gyorsan orvosolom is. Hát, de itt nem lehet átmenni, igen. Oké. Bocsánat, a kicsi izéért muszáj volt, mert így sosem mentem volna át. Tesom is bocsánatot kér ezért a kis hibáért, de néhányszor van olyan, amikor nem figyelnek oda a mapkészítők. De akkor az becsukódik. Ezt nem tudom hova. Így gyönyörű. Várjunk csak, ha ezt ide rakom. Hát akkor van egy karmiú, itt harcok lesznek. Békésen vagyok. Normál. Voltak a szörnyek. Hol vannak? Hát eltűntek, pedig én is emlékszem, hogy berakta. Akkor harcnak annyi.
Pedig úgy szerettem volna. Harcolni akarok, akkor harcolok. Gyere, Pókica, gyere! Áú, jaj! Hát a harc úgyis meg lesz, hát én harcolni akarok. Harcra fel! Gyere, Pókica, gyere! Oké, meg megölöm azt a két csontvást, azt a pókos, egy creepert is, azzal harcnak annyi. Én harcolni akartam, nem így átcsalni. Creepy, gyere! Hagyjatok, hagyjatok! Jó, köszönöm, ennyi harc elég is volt. Tesem azt mondta, hogy harc után majd átrakhatom normálra. Ennyi. Vagyis békésre, bocsánat. De én is emlékeztem, hogy voltak benne szörnyek, na mindegy. Hát, hogy kialudtak. Kialudtak a szörnyek, nem aludnak. Amúgy le is vághatnám az utat, de én nem vágom le. Blokkot nem írta, hogy leszabad rakjak. Nem csalunk. Ott nem kell sprintelni, és én sprintelni akarok. Ezt nem hiszem el. Nagy, ehhez aztán... Mi az? Ja, úgy értettem valami lóg ki a lábából. Hát ehhez aztán tényleg tehetség kell, első blokkra nem tudok ráugrani. Ja, tesó mondta, hogy a könyvben beírta, hogy ne csalj, csak ha muszáj, hát én most csalni fogok, de ez. Ugye senkinek sem lesz baj, mert odáig soha nem fogok átugrani, mert én nem tudok, én ilyen nyuszi vagyok. Ilyen gyenge. Ídeni. Itt ne essek le, itt ne essek le. Bocsánat, de ez muszáj volt. Csaljak, hát itt soha büdös életben nem ugrottam át volna, én ilyen szar vagyok ugrálásban, bevallom. Na most itt pontosan kell, mert ugye odaugrok világvége, ha ide a víz. Víz! De király voltam. Most már, ja. Most már. Faluba? Biztos. Kemencésbe. Ott tudtam, hogy ott van egy chest, lehet, hogy az a bónusz chest. Lehet. Az igen, ez a bónusz chest. Ugye nem robbant fel semmi. Aha. Vigyünk, amit lehet. Ez mi volt? Na, akkor el is köszönnék. Köszönöm, hogy végigjátszottam ezt a mapot. Sziasztok!